Szép jó reggelt kívánok! Augusztus 5-e van, a Magyarország-Finnország trajekttúrának a 6. napjának reggele. Folytatom utamat, itt az erdőben aludtam. Aki a tegnapi videót megnézte, az látta, hogy milyen kis helyet rittyentettem éjszakára magamnak. Meg volt az erdőbealvásnak az az előnye, hogy nem volt reggeli harmat. Ellenben ma majd eső várható, remélem minél kevesebb, vagy minél kevésbé ér el. Persze ez csak az én reményem. Hát neki is indulok, hogy minél többet tudjak haladni még száraz körülmények között. Na hát fogadjátok szeretettel a mai videót is. Kolbuszovától haladok északnak. Ugye Kolbuszova után pár kilométerre aludtam. Jó sok erdőn vezet keresztül az út. Lengyelországban, ami egyrésztről nem baj, mert lefogja a szelet, meg a nagy melegbe ad egy kis árnyékot. Hát napenergia szempontjából nem a legnyerőbb, de inkább ez, mint a pusztaság. Stalaúva-Volai temetőbe vagyok. Érdekes, hogy a Navi tudta ezt a vízcsapot, hogy itt van. Ja, tegnap láttam, hogy itt van legközelebb víz, azért bekanyarodtam, itt hezott el az út mellette. Így most minden teli van vízzel, van nálam körülbelül 6,5 liter víz. Na, indulok tovább ki a temetőből, tovább az utamon. Azt el is felejtettem említeni, hogy a 2 mustárfoltot is eltávolítottam a pólómból, kicsit kimostam azt a részt. Most már nem nézek ki olyan gusztustalanul. És természetesen ittam is egy csomó vizet. Szóval itt a hasamon volt a jobbról balról egy-egy folt. Na hát gyerünk tovább, nézzük, hogy haladunk. Még az előzési stílusokról akartam megosztani a gondolatomat, csak nem volt rá lehetőség, szóval Kelet-Magyarországon is, meg itt a lengyeleknél is hasonló stílusba kerülik a biciklist, mint a finneknél, tehát jó, messze mögém beállnak, hogyha nem tudnak előzni, baromi nagy ívbe előznek. Gyakorlatilag átmennek, legalábbis a legtöbb autós átmegy teljesen a szembesávba. A szlovákoknál ez nem volt jellemző, ott azért viszonylag szűken előztek. Bár azért ott se volt probléma, csak szokatlan volt a magyarországi rész után. Mondjuk a magyarországi rész is szokatlan volt nekem, mert ugye Nyugat-Magyarországhoz szokva nem ez volt a tapasztalatom, hogy ilyen ráérősek az emberek. Na, szóval ennyit erről. Na, itt valami nagy folyó, amit keresztezek, majd megnézem, mi a neve. Jó helyi lehet a fizimiskám. Az előbb egy kislány tőlem kérdezte meg, hogy hol van az iskola. Nem tudom, miből gondolta, hogy ismerős vagyok erre. Na mindegy. Na, ez is valami emlékhely itt. Elég borús az idő. Azért még annyira nem vészes.
Remélem a napelem azért tölt, és nem csak meríti a powerbanket. Jobb lenne legalább egy kis energiát nyerni ma is. Mert a nap hátra levő részében, ahogy néztem, nem lesz rá lehetőség. Egyébként, amin most keresztül megyek, ez is valami természetvédelmi terület, legalábbis jobbra a táblák azt mutatták, balra meg lehet valami katonai terület, mert nem lehet drónozni. Kint zuhog az eső. Én pedig gondoltam, hogy dolgozok egy kicsit. Sajnos pont elment a 4G, amikor csináltam volna valamit. Aztán közben még töltöm a telefonomat is. Meggondoltam, lenyírom a arcszőrzetemet, úgyis már tegnap esedékes lett volna. Ott tényleg olyan szép idő van. Na szóval másfél-két óra tétlenség után kicsit csillapodott az eső, éppen hogy csak szemerkél már, így megpróbálok előrébb jutni. Jó lenne egy 100-assal arrébb ugrani, mert arra nem fog esni az eső. Megint kis forgalmú úton. Ébe-hóba jön egy-egy autó. És nagyon lassú vagyok. Talán fácán csibék. Aha. Hát nem mondom, hogy kegyes hozzám az idő. Próbálok olyan tempóval menni, hogy ne izzadjak bele a ruhába. Meg legalább a fölföcsögő víztől véd. Meg hát mondjuk igazándiból annyira be se ázik. Inkább a saját levem, ha megizzadok. Nem tudom mióta jövök már, eddig nem nagyon volt izzadás. Rasnikban mászok egy baromi hosszú emelkedőt. Amikor bejöttem a településre, akkor kezdődött, és most ért véget, mindjárt kinn is vagyok. Közben megálltam a Lidlinél. Amíg benn voltam a Lidlibe, meg a Lidli teteje alatt elfogyasztottam a kaját. Közben elállt, hál' Istennek, az eső. Egy időre, ahogy néztem az előrejelzést, hát ha errefele leszek, akkor még éjfélkor is esni fog. Lublin közel 50-es. Utána kéne valami szállást keresni majd. Hát végül is akkor kell bringázni, amikor jól esik. Illetve egy szivat is, mert ilyen jó kis kavicsos földútra hozott be, de hál' Istennek csak pár száz métert kellett menni. És a pár száz méter után ilyen út lesz belőle, tehát ezt se értem, hogy akik utat építenek, miért nem csinálják végig. Tehát ott kavicsos földes, és lesz belőle egy ilyen szupi aszfaltút. Na ez a szívás, kérem szépen.
Hát le sem merek szállni, mert elsüllyedek a sárba. Szerencsére az erdőn át csak 1 kilométer volt ez a sáros út. Nagy nehezen átjutottam, hát nem tudom az milyen járműveknek van az az út, mert hogy országúti bringának nem, az tuti biztos. Aztán mire kiértem, most meg rázendített így az eső, mintha dézsából öntenék. Most már kezd kicsit elegem lenni. Na, azt hiszem ilyen időben a technikai ruha se ér semmit, megfagyna az ember benne. Megint egy busz megálló. Természetesen tekertem egy jót ebbe az időbe. Kb. 10 perccel kell azóta a nagy zuhé óta, és majdnem, hogy kiépül az ég arra felé. Hát gyorsan elment. Ez már Lublin külterülete, vagy lehet nem is annyira külterület. Már helyjáratos buszok jöttek az előbb. Kicsit másképp vannak a utak, mint ahogy a Navi gondolja. Le van zárva egy-kettő olyan, amin el akarna hozni. De azért lehetett bicikliútra jönni, vagy biciklisávra. Szóval a Bistrica melletti bicikliúton haladok, erre vissza Navi, és szerintem végigvinne az egész városnak a vonalán. Cásos. Olyan, mintha a folyónak ezen az oldalán nem is laknának. Persze ott följebb vannak házak. Érdekes. A métereken át ilyen jó kis bicikliút meg sétány vezet végig. Szóval a folyónak a másik oldala kicsit élettel telibb. Na, kis katasztrófa turizmus, ott valami baleset történt fönt. Ez a Lidl-is lámpa megadta magát. Na, most működik a kapcsolója. Eddig nem működött a kibekapcsolója, bekapcsolt magától. De hát látszik, hogy beázott, mert ott nedves belül. Fölkapcsolt magától, elsőre még le tudtam kapcsolni. Utána megint fölkapcsolt, aztán úgy is maradt. Hát félek, nem sok látszik ebből. Egy játszótéren vagyok. És itt vertem tábort.